Sziasztok! Nem vagyok most egyedül, hanem van egy újdonsült vendégem, csatornatagom. Csabi, szia! Sziasztok! Hát, gondolhatjátok most, hogy megint egy új arcot láttok a csatornán. Mostanában szerencsére egész sokszor történik meg. MyFirstBox Zsolti az egyik aktívabb résztvevő a csatornán. Nemrég volt nálam Kockás Ember Kristóf interjúzni, és Csabi terveim szerint elég sűrűn fogjátok látni, ugyanis unboxingokból, meg amikor ejtek dolgokat, akkor láthatjátok, hogy elég sok projekt érkezik, és most az, hogy sok örül neki, de ugye elég nagy projektek is érkeznek. Csabi itt megérkezett és szét is nézett, hogy azért van jó pár doboz, igen, amik itt nézni. várakoznak. 6000 darab számtól kezdve több 3000-es, tehát ugye ezeket nem egy nap alatt rakja össze az ember, főleg család meg munka mellett. Hát nem. Csabi egy egész tapasztalt építőnek mondható, szerintem. Legalábbis építgetsz, tehát nem azt, hogy most esel bele. És hatalmas szerencsémre durván 10 kilométeres vonzás körzetemben lakik, mint kiderült, igen. Úgyhogy egyébként, aki a Facebook csoportomnak tagja, az ismerheti is, mert ott is egészen aktív tag. És így egyébként is gondolkoztam azon, nem húzom sokáig az időt, mert itt már látjátok a projektet, egyébként is gondolkoztam azon, hogy valamiképpen kellene egy kis segítséget kérnem, vagy hogyan tudnák bővíteni, és akkor jött az ötlet, itt van Csabi, felteszem a kérdést, hogy vállalná-e, hogy együtt velem dolgozik idézőjelbe a csatornán, oly módon, hogy lesznek olyan projektek, amiket egyedül viszek, és lesznek olyan projektek, amiket közösen viszünk, csak hogy így picit belássatok ki végül. Tehát kivontjuk együtt unboxingba, szépen Csabi hazaviszi, megbeszéljük, hogy hol lesznek a fázisok, ő vállalta, hogy akkor mindig visszajön ide, fölvesszük, ahogy szoktam csinálni az adott fázisról, hogy addig mit érdemes tudni látni. Ezt én azért szeretem, mert van olyan, amikor utána elrejtődnek dolgok. Igen, tehát, hogy nem látsz utána. Utána már nem látsz utána, vagy egy ilyen épületnél is, mint a sörfőzde, vagy stb., amit utána már kicsit macerásabb esetleg szétszedni. Igen, hogyha nem moduláris, akkor... Igen, hogyha modulárisnak van mert az is, vagy a kalózos is az, de annyi kis... apró részlet van. Igen, tehát annyi kis részlet van rajta, hogy nem szívesen szedi szét az ember, mert széthullik, vagy leesnek róla darabok, nem széthullik, mert a minőség jó. Szóval felvesszük, és akkor a végén szintén együtt vesszük fel a kész modellről majd a véleményünket, meglátásainkat. Tehát Csabi becsatlakozik a csatorna életébe, úgyhogy... Sziasztok! Szerintem ez egy örömteli fejlemény, változás. Azért, mint mindent írjátok meg kommentben azt, hogy ha tetszik, ha nem, azt ne. Mert ne. Na, mindegy. Úgyse lesz olyan, miért ne tetszene. Sűrűbben jönnek, remélhetőleg sűrűbben lesznek videók, vagyis hát úgy sűrűbben, hogy nekem egyszerű, mert legalább 2 projekt tud párhuzamosan egymás mellett menni. Úgyhogy köszöntelek itt az Összeraklak csatorna berkein belül. Nem lesz ilyen, hogy összeraklak Zoli, meg összeraklak Csabi. Mint a The VR-nál, nem. Úgyis beszadjuk attól, összeraklak, és akkor van Zoli, meg Csabi. Kész. Így lesz. És láthatjátok az első projektet, amivel mondhatni megbízom Csabit, ez lesz a beugró projekt. Egy Project 941-es atomtengeralattjáró. Egyből a mélyvízben, mi? Hát pici. 2895 darabos, de nagyrészt System elem, nem Technic. Már ebben-abban is dolgoztál már, úgyhogy annyira nem újdonság. Ha jól tudom, egyébként ez egy hidegháború szovjet tengeralattjáró, az egyik legnagyobb szovjet tengeralattjáró, úgyhogy ebbe fogunk beleugrani. Hát az elején látjátok, ránézzünk mi is, amennyire lehet. A dobozt azt nem nézzétek. Azt most meg nem mondom, hogy melyik futárszolgálat hozta, de nem bántak vele kesztyűs kézzel, sajnos. Let's Do It Yourself-től kaptam a készletet. Az elején ott van a tengeralattjárónk. Van rajta egy Moxage márkajelzés, ez mindig azt jelenti, hogy ebbe papíralapú útmutató lesz, és rendesen szét van osztva, ugyanúgy, mint egy Lego készlet fázisokra. 33048 a termékkód, Simulation Model, Pledge 14 év felett ajánlott. Hát ennek megfelelünk. Mint mondtam, 2895 darabos. Egyébként mi volt az eddigi legnagyobb készlet, amit összeraktál? Keresztkérdés. Vagy úgy körülbelül, ami úgy eszedbe jut. 3300 darab körül, Technics. Nem haladja meg. Hát a Technicben az már azért ugye igen, komolyabbnak számít. Igen.
Nem haladja meg, de egész jó. Systemből még nem raktam ekkorát. Nem? Na, tök jó. Ilyen 1006 körül, 1007. Akkor ez egy jó Igen. upgrade lesz igazából System téren. És nehézségi szintje, hát itt azt mondja, hogy 7-ből 5-ös, hát ezt majd megmondod, hogy te hogy érzékelted. Itt van egy, látod te is a méreteket, 67 centi hosszú lesz, 17,5 centi magas. Annyi, hogy itt a kép alapján ez állvány nélkül. Állvány nélkül? Igen, a kép. Igen, elvileg van hozzá egy állvány is. Igen. És hát azt gondolom a szélessége a 17 centi. És még kis részletek vannak itt. Mit is látunk? Hát a hátulján is a teljes modellt. És nem üreges, vagy teljesen egybe van a belseje. Szépen kidolgozott a belseje. Igen, atomtenger alatt járó híven, vannak benne atomtöltetek, elvileg ki van dolgozva itt a gépház rész, gondolom személyzeti szállás rész, hát majd megnézzük, hogyha elkészül. Ezért is fontos, bár nem tudom, hogy itt egészen könnyen levehetőnek néznek ki az oldalpanelek, gondolom úgy van megcsinálva, de ezért is fontos, hogy közben is vegyük fel, mert akkor ti is jobban látjátok a részleteket. Na hát ezt a meggyötört dobozt szerintem szabadítsuk meg a terhétől, mert már alapból látszik, hogy jó tele is van. Igen, az ki van tömve rendesen. Nyomva, de mondom nem segített rá a futárszolgálat se. Úgyhogy a jó kis életlen késemmel. Most akkor készüljetek, ugyanis megszabadítjuk tartalmától, és ezt ide leteszem. Foghatod te is nyugodtan. Azt mondja, hát van benne a 2, 4, 5, 6, 8, 7, 8, és számozott. Zacskó. Kicsit érdekes, mert Reobrix márkajelzés van rajta. Ez a Moxage Reobrix együttműködés egyébként ez is egy ilyen szoros, tehát általában ami Moxage-es, az utána a Reobrixnél is licenszelve ki közt, ami nagyon jó hír Csabinak. Ugyanis megmondom, hogy a Reobrix-es termékeknél raktál már össze? Nem raktam még Reobrix-et össze. Ott úgy működik, hogy van a egyes zacsi, sorba jöttek ki a zacsi. Van az egyes zacsi, azon belül van több egyes zacsi, de alszám szerint kell haladni. Tehát nem kell az egész egyes zacsit kijöntened, hanem a Reobrix-nál az 1-1 az első, azt elfogyasztod 1-2, tehát majdnem mint a Lego. Tehát, hogy annyira szét van bontva. Ez nagyon jó. Tehát, hogy az egy haladós lesz. És az azt jelenti, hogy 8 nagy fázis lesz. Hát valószínűleg azért nem fogunk 8 fázisra bontani, mert azt nem fogunk kérni Csabitól, hogy 8-szor szaladjon át. Akár az is meg volt. Mert valószínűleg egy fázis csak az állvány, tehát most amiatt hát tök felesleges, úgyhogy majd megbeszéljük. Ezeket nem bontjuk ki, ebben még rejtőzik 3 base plate, ebből már egy minőség ellenőrzést tudsz csinálni. Egyébként ők nem olyan rosszal dolgoznak. Ha jól tudom, nem Gobrix-szel, de valami majdnem hasonló minőséggel. Teljesen megfelelő. Érzetre is jó. Hát ez most nem szépen szakad. De kibontjuk. Érdekes mód, itt van egy Supplementary Accessory. A D33-as lépésbe kell használni. Oké, erre figyeljünk. Láttam már ilyet. Arra majd vigyázni kell, igen. És akkor van egy útmutatónk. Elején egyébként szép aránylag. Nem tudom, hogy te is megfogod, de szerintem úgy egészen jó minőségű, úgy így megfogja az ember. Jól néz ki, elején a kész modellel. Hát a Reobrix nyugodtan is nem... Azt szeretni fogod. Raktál már össze? Ilyen transparent stickeres készletet? Igen. Jó. Én szeretem felmatricázni, úgyhogy... Nem vagyok a mestere, de van egy profi csipeszem, úgyhogy... Igen. Reobrix nem csinál plusz ilyen útmutatást az elejére a készleteknek, tehát nincs ilyen, hogy plusz info a készletről vagy egyébről. Hát most, aki szeret belecsapni rögtön a lecsóba, annak jó. És akkor egyes zacsi, egész sok minden. Hát igen. Felépül belőle. És akkor ugye náluk úgy vannak, hogy A az 1-es fázis, B a 2-es, C. És úgy láttam, hogy egész sok színes elemet használnak. Igen, azt zacskókra is ránéztem, hogy rengeteg színes. Igen. Én szeretem, de kevésbé monoton. Igen, nem lesz unalmas. És jobban el lehet különíteni egymástól. Azt akartam pont mondani, hogy könnyebb kiszúrni a szükséges elemet. Igen.
tudod, hogy narancsága 2x6-ost keresel, és nem pedig csak egy fekete elemet valahol. Az biztos, hogy a színeseket könnyebben megtalálod. Igen. Valaki egyébként, van egy, ha jól tudom, német csatorna, azt így érdekességkép, aki meg szinte háborút folytat az ellen, hogy miért pakolnak csupa, ezt a Legónál, hogy miért pakolnak csupa színes elemet a készletek közepébe. Nem tudom, nekem segítség igazából, meg könnyebb. Szó szerint színessé teszi az építést. Igen, és hogy ezek utána olyan részek, amiket utána nem látsz. Általában olyanok, hogy nem az van, hogy utána kiviláglik a citromsárga belső. Mindegy, ez olyan, mint hogy ugye a technikészleteknél sokan a pinek miatt. Amúgy építéskor is jobban kivehető szerintem maga a rajzról is, hogy éppen hova kell illeszteni a következőt, hogyha haladsz lépésről, hogyha látod, hogy jobban elkörülnek a színek, mint itt van egy nagy fekete paca, vagy egy nagy szürke. Igen, vagy mert az a LEGO útmutatóknál is előfordul, hogy két annyira hasonló színárnyalattal dolgoznak, sötét barna, világos barna, hogy alig tud elkülöníteni. Mindenképpen jó. Tehát itt szépen, de most lát először Csabi ilyen útmutatót, azért a Raobrixnál nem jellemző, hogy kismillió elemet raknak egy lépésbe. Igen, az elég. Tehát ez szét van bontva. Szét. Tehát szerintem ezzel jól el lehet dolgozni, jól el lehet haladni, és mivel 8 fázisról beszélünk, a H lesz az utolsó, majd az állvány. Az állvány lesz a vége, és azt mondja, hogy is áll össze. Nem, a matrica a vége, arról majd mindjárt még csak, hogy tudjad. Igen, azt mondja, 219. oldalon a H40-es lépéssel lesz vége. Meg nem számoljuk, hogy mennyi, mert ugye ilyenkor mindig az adott betűnél újra kezdi a számozást. Sok. Mert egész vastag azért ez az útmutató. És akkor a Raobrix készletnél mindig megfogadom. És majd te is látod, bár ez nem egy olyan bonyolult modell, hogy nehezen lehet hozzáférni utána a részeihez, de raktam már össze olyat, mert a csinók is olyan volt, hogy a végén volt ömlesztve, hova kell a matrica, és ott viszont voltak olyan részek, ahol nehéz hozzáférni. Tehát jobban szeretem azt, hogyha közbe kell felragasztani a matricát, de az összerakás hevében nem fogsz figyelni arra. Hát igen. Hogy arra, mert közben nem mutatja. Csak hát, hogyha közben mutatja, az jó, de hogyha nem, akkor az úgy. Hát ugye itt van hozzá. Egyébként megsugom, hogy ez még egy egész baráti, ez a transparent sticker sheet, ami ugye ez a két rétegű. És akkor már ismered is, hogy már erről is óvatosan kell lehúzni, mert erre is képes felragadni, megszakadni, és utána felaplikáltad, még a fedőrészt is óvatosan kell lehúzni, mert még arra is képes ráragadni. Sok a pici. Aha, igen. Benne, ezek mondjuk valószínűleg, azok olyan, mint a műszerfal részek lennének, nem? Igen, ez viszont valószínűleg benne lesz. Tűnnek, igen, mivel ezt nem tudod a végén felragasztani. Hát akkor reméljük, úgyhogy szerintem ezt majd mutatni fogja közben. Mert hát ez csak a külsejére applikált matricák. És akkor itt a végén még szokott lenni egy part list. Ezt nem minden alternatív gyártó, sőt kevés csinálja. Nem soknál láttam még. De mindenképpen hasznos. Nem sok. Igen. Itt is látszik, hogy jó sok színes elem van benne. Aha, pont kinyitottam. Na, pont meg is van a műszerfal. Igen. Itt rögtön van egy olyan, tehát a belső elemeket közbe kell felmatricázni. Hát legalább akkor az szép folyamatában. Katonai készleted volt már? Nem. Csak autók leginkább, meg hát repülő, helikopter, ilyesmi. Akkor ez teljesen abba a témában is egy beugró. Új vizekre elvezek ezzel. Igen. Egyébként még tengeralattjáró nem volt a csatornán, egész sok katonai volt, de tengeralattjáró az még nem volt. Tök jó. Mindenképpen dicséretes, hát azon nincs semmi extra, hogy van hozzá állvány is. Egyébként is rá lehet tenni, mert hát azon mutat jól. Úgyhogy a videó igazából felépítésében a megszokott lesz a továbbiakban, hogy lesznek majd fázisok, amiket megbeszélünk. Viszont valószínű annyit fogok rajta módosítani, hogy azokat ugyanígy fogjuk felvezni. Tehát, hogy ahhoz vagytok hozzászokva, hogy akkor csak a készletet látjátok éppen az asztalon közelről, de az kicsit kettem onnan macerásabb a kamera környékéről, vagy majd csak ráirányítom, ahogy Zsoltinál is csináltok, majd meglátjuk, lehet, hogy abban lesz egy pici változás, a lényeg, hogy látni fogjátok, és akkor utána a végén meg majd elmondjuk a gondolatokat a kész modellről, tengeralattjáróról. Egyébként, ez jó sok egyébként lett, szóval amúgy is beszéltük már, hogy majd mutatunk be, amikor az Excavator-t megrendelted, hogy majd elhozod, és akkor beszélünk róla. Ezt még nem felejtettem el, ezt még majd mindenképpen meg fogjuk ejteni, ugye azt te raktad össze. Az egy nagyon izgalmas készlet. Igen, egy tök jó kis motorizált készlet lett, Moltkinges.
Viszont így már még több projektünk lesz. Úgyhogy még egyszer üdv a fedélzeten, csak hogyha már ilyen hasonló metaforákat, meg mit tudom, hasonlókat használunk, úgyhogy szóképeket. Úgyhogy tényleg remélem, hogy nektek is tetszeni fog ez a formátum, és fogadjátok jó szívvel, meg pozitívan Csabit, mert szerintem ő tényleg hozzá fog tenni ezzel az egészhez. Azon leszek, igyekszek. Én úgy látom, majd kialakul ez a dolog. Neki is teljesen új a videózás, mint a Zsoltinak is új volt, úgyhogy, de hát mindenki elkezdi valahogy. Mindig elmondom, én is ott régi videóimat nem is szívesen nézem meg, mert hát rettenet néha, amit látok, de menni fog ez. Úgyhogy nem menjetek sová, mert már is jövünk a fázisokkal. Elkészültünk az első résszel, vagyis pontosabban Csabi elkészült az első résszel. Úgy beszéltük meg, hogy az első 2 az Acsi után fogjuk megnézni, hogy addig hogy áll a tengeralattjáró, és itt is van előttünk, majdnem teljes hosszában. Hát ugyanis lemérted. Igen, még egy pár centi lesz pluszba. Gondolom, hogy itt az orkúp, mivel a hátulja az már teljességgel kész van. Még mielőtt megnézzük, hogy mit is láthatunk esetleg rajta, hogy mit tudunk mondani, neked ez az első Reobrix terméked. Így van. Amit összeraksz. Első benyomások? Tapasztalatok? Vegyetek Reobrixet. Meg tudom erősíteni, igen. Ahogy komolyra fordítva a szót, ha lehet így mondani. Teljesen meg vagyok vele elégedve, tehát raktam ugye kisebb kínai márkákat is, raktam no-name-eket is, raktam Legót is, és nagyon jó a minősége, nagyon átgondolt az egész építési élmény, az egész építés, az élmény az szerintem nagyon jó, az, hogy színes elemeket használnak, és nem egy unalmas szürke. Ez is rajta, már az oldalán is látszódik, de itt is van. Rengetegféle színi alkatrész van benne. Sokkal könnyebb beazonosítani, mit keresel, sokkal jobban lehet vele haladni, illetve ugye az, hogy hova fog épülni a következő alkatrész is könnyebb beazonosítani a következő lépést. Ha ez full szürke lenne. Hát akkor ekkora méretben az képtelenség lenne. Jó, szürkéből is van benne több fajta árnyalatú. Persze, igen, de akkor is elkülönülnek az alkatrészek, tehát akkor kiesne a szemed a végére, hogy úristen, hova teszed. Szóval sokat javít az építési élményen, az is, hogy rengeteg színes alkatrészt használnak. Igen. És ha már alkatrész, minőségével is meg vagy elégedve. Teljességgel, 10/10, én azt mondom amúgy, hogy raktam egy-két Lego szettet raktam, semmiféle ok nincs arra azt mondani, hogy ez nem lenne jó minőségű. Nagyon jó, az élek szépen futnak, nincs benne sorjás, a színek itt teljesen homogének, tehát nincs benne ilyen mintázódás, mint a legutóbbi, mutattam Eleanort is, hogy ott azért voltak érdekességek, itt abszolút homogén színekkel dolgoznak, hát ez tényleg első osztály amúgy. És szerintem ezek, akarok hülyeséget mondani, de ezek nekem nagy rész Gobrixnek tűnnek, úgyhogy valószínűleg a Reobrix is vált, tehát jelenleg a Gobrix az egyik legjobb ilyen alkatrészgyártó, és ez látszik is, mert hogy ők már majdnem Lego szinten vannak alkatrész. Teljesen, amikor egymásra is kell pakolni azon alkatrészeket, ugye többször jóformán észre se venni az illesztést, annyira precízen van kidolgozva az élet, tehát itt azért már erre is fektetnek hangsúlyt, hogy nem csak az, hogy legyen valami, hanem tényleg az, hogy minőségi az alkatrészek. Igen, ha megnézitek az alját is egyébként. Igen, teljesen abszolút. Nem esik le semmi alkatrész, ha oda raktad, az ott marad. Hát nincs ilyen, hogy... Igen. Néha ilyen téren még jobb is, hogyha valami egy picit szorosabb, inkább szorosabb, mint lazább legyen, én azt hallom. Igen. Bár itt pont tök jól el van találva az a méret, hogy ne legyen sajtreszelő az ujjadból, mire végzel, de egybe maradjanak az alkatrészek, szóval teljesen jó. Bőven vannak szisztemelemek, de bőven vannak benne technikelemek. Vegyes egyenlőre még vegyes. De valószínűleg azért, hogy kicsit masszívabb és stabilabb legyen. Ugye azért igen, masszívabb szerkezetet lehet elérni. Úgyhogy igazából itt most a hosszát, majdnem a teljes hosszát látjátok. Hát még egyebet, még magasság, de majdnem egyébként a szélességét is, mert ugyebár erre majd szintén valószínűleg a burkolat fog majd rájönni, ahogy itt néztük a képeken. Szép az alja, tényleg, ugye, mert most nekem is ilyenkor mindig egy picit új, mert ugye megérkezik, és akkor megnézem, tényleg szépek a színei. Ezek nem tudom, hogy ezek kis kilövő állások. Én arra tippelek, hogy valamilyen ballaszt lehet, nem tudom. Picike kis lyukacskában van egy elem, igen. Ugye egyikünk sincs mindennaposan otthon, itt a atomtengeralattjárók világában. Belsejét esetleg, hogyha megnézitek, itt ugye vannak kihagyva
részek, itt pontosabban igen, 16 darab kis hát szerintem rész van, amire lehet, hogy majd hát vagy magukat a rakétákat, vagy majd valamit majd valószínűleg rá kell állítani, majd kiderül. Úgyhogy, hát ami esetleg érdekesebb, az már itt a hátulján. Igen, ott már látszanak azért ott. A kis, nem tudom, tengeralattjárónál is hajócsavarnak mondhatják? Hát valószínűleg, ugye van 2 darabunk, amik szépen forognak is, és ugye van ötletes megoldás. Lent egy kis rész, ami a kormányzást segíti, ez mindkettő mozog. És itt volt egy icike kis picike hiba az útmutatóban. Hát ott volt, igen. Nem is muszáj szétszedni, csak hogyha röviden megemlíted, hogy... Hát itt az útmutató szerint egy hosszú egyenes elemnek egy ilyen egyenes szárnak kéne benne lennie, amin mozog ez az alkatrész, ez az alkatrész elem, de itt az alkatrészek ezek nincsenek átfúrva, tehát nem lehet rajta áttolni, úgyhogy kihagytuk. De maga az útmutató se ő lyukasnak mutatja. Nem. Tehát nem rossz alkatrész csomó voltak mellé, vagy ilyesmi van a háttérben, hanem alapvetően... A tervezésnél csúszott igen, picit valami. Az van egy extra felesleges alkatrész, mert amúgy a funkcióját így is teljes mértékben elvágja, tehát... Igen. Hát az kimarad. Egyébként tetszik, tehát nekem is tetszik. Az meg külön tetszik, hogy masszív. Hát látjátok. Nagyon. Erről nagyon nem esik szét. Hát a végső súlya nem tudom mennyire lesz, de... Most is alakul már. Igen. Ugye azért még jön bele is, rá is. Igen. Tetejére is, oldalára is, orrára is, úgyhogy erre még jönni fog bőven. Matricázni még úgy nem kellett sem. Nem kellett még szerencsére. Úgyhogy még egyelőre csak ízlelgetni lehet. Úgyhogy egyébként ettől eltekintve az útmutató is. Az útmutató az... Sőt, túl. Az pont mondtam Zolinak, hogy néhol már túl szájba rágós, úgyhogy, de semmiféle negatív amúgy. Nagyon jó követhető az útmutatója. Még túl szét is van bontva. Igen. Hatalmas ábrákkal dolgozik, tehát bárkinek messziről is látható, úgyhogy nem muszáj, hogy pont magad előtt legyen építés során. Teljessége pozitív csalódás amúgy ez a... És gyorsan meg is lett ez az első 2 fázis, tehát építi magát. Igen, tudod, mint csak még egy zacskó. Igen, csak még egy zacskó. És úgy van, hogy mondtam? Sorba kell haladni? Úgy van, pont ezt akartam mondani, hogy ez óriási, nem is tudom, hogy mondjam, feeling, hogy tényleg kibontasz egy zacskót, előtted van 25-30, max 40 alkatrész, összepakolod, jön a következő zacskó. Nem kell keresgélni abból szinte. Tehát az hát nem egy kupac van előtted, főleg, színes is. Igen, nem egy kupac van, nem egy hatalmas kupac van előtted, hanem tényleg csak egy pici kupac, és amúgy tényleg nagyon építeti magát. Tehát ez igazából amúgy eddig összesen talán 2-2,5 óra építés van benne, szóval, és azért... Igen, és igazából azt néztük, ha jól rémlik, hogy 8 fázisos. 8 fázis. Tehát igazából a negyede. Igen. Ezzel kész, mert kettő megvan belőle. Hát lehet, hogy úgy fogjuk felosztani, hogy majd a következők. Meglátjuk. Megnézzük, hogy mi a következő, és akkor megbeszéljük. Látványos lesz ez a következő. Igen, úgyhogy igazából eddig ennyi, de eddig is tökéletesen elégedettek lehetünk. A Reobrix az úgy látom egész otthon mozog a haditechnikában, mert azért több ilyen típusú készletem van, ami haditechnika, és igazából minden elégedett voltam. Annak már nagyon örülök, hogy úgy néz ki, hogy ők is azért már nagy ritkó Brix elemekkel dolgoznak, mert az még inkább rá segít. Nem igazán találtam benne olyan elemet, amire azt mondtam volna, hogy ez gagyibb lenne, vagy valami már, ha szabad így fogalmazni. Teljességgel. Ha más nem átlagos. Igen, de teljességgel, tehát... Szuper, akkor tök jó, meg volt az első benyomás. Valószínűleg egyébként a többi fázis megbeszélés azért nem fog így elhúzódni, csak ugye mivel ez tényleg az első benyomás, igen, mind a márkával, mind az elemekkel, ezért mindenképpen említésre méltó, meg ki lehet ezeket emelni. Úgyhogy akkor ennyi az első 2, és akkor megy majd tovább, nektek meg azonnal a következő rész. Kész a 3-as, 4-es, 5-ös, vagyis a CDE fázis, ugye a Reobrixnál betűvel van jelezve. Úgy gondoltuk, hogy így annyit ad hozzá, amit még ugyanúgy be tudunk mutatni, nincs eltakarva semmi, igazából nem került egymásra a dolog, úgyhogy azért látjátok, hogy egyre masszívabb. Szerintem súlya is van. Igen, már most van. Eddig is volt, de azért van. Szerintem kezdjük kívülről befele, hogy mi változott. Hát ami először feltűnhet, hogy mondhatni kész van. Az alja, meg az oldala, majdnem az oldalának az alja. Igen. Csak 2 lyuk van rajta. Hát az majd az állvány. Igen, az állvány, és valószínűleg az állvány csak egy sima ilyen bütykös rész lesz, ami rápattam majd, de ebből kiindulva, hogy egész mély ez a 2 lyuk, valószínűleg azért masszívan fogja majd tartani.
de kész van az oldalborításnak is az egyik része. Ugye ez a tengeralattjáró, ez félig vörös, félig fekete. Igen. Lesz majd, és a vörös rész az elkészült. Ami egy kicsit, nem azt mondom, hogy macerás volt, de hogy eléggé nagy részt kellett, azt mondtad, hogy ott rápattintani. Meglepően hosszú volt, nem is tudom, szerintem ilyen... Hát mettől meddig tartott? Mutattad itt az előbb nekem, hát hogy... egészen az orkúp elejétől, vagyis az orkúp végétől, idáig? tehát attolig. Tehát ez egy körülbelül 40... Szépen így egyesével kellett. Hát igen, így rá kellett hajtogatni, vagy rá kellett fejteni igazából. De masszívan. Egyben nem lehetett rápattintani, ugye azért ez... Nem. Az alsó részeget kellett, amit a ballasztnak gondoltunk először. Az ilyen kettő részből épült fel, itt alul. Amit mutattunk az előző résznél, szakasz, hogy vajon mi lesz igen, az, igen. Azok igazából a tartó részei voltak. Igen, abban egy ilyen kampószerű, amivel bele cuppan, és akkor úgy tartja ott. Tehát ez a rész volt egybeépítve itt, igen. meg az eleje, meg az első rész, illetve az orr része. Egyébként az is, hát megmutatom azért nektek. Jól néz ki, tehát hogy tök jó visszaadja ezt a lekerekített formát, nagyon jó. Ami nagyon. A tengeralattjárónak az eleje. És az is masszív, és itt még nincs is belül semmi. Ott nincs alatta semmi. Szerint. Ott nincs alatta semmi. Itt van még egy kis érdek, ahogy megfogtam először, rögtön feltűnt, ahogy hozta Csabi, hogy itt van egy kis érdekes mozgós rész, ami itt billeg kicsit előre-hátra, de azt mondtad, hogy ez olyan részen van, ami alapból ilyen mozgó részen van rajta. Nem esik le. Nem esik le, nem, ez mozog. Nem esik le, csak... Nem tudom, hogy lehet, hát nem hiszem, hogy alapból volt ilyen funkciója, ezt valószínűleg valahogy így lehetett megoldani, hogy meglegyen az az ív benne. És akkor mit látunk itt elől? Hát elől itt vannak a rakéták, a vezérlő pult, hogy így nevezzük, a matricázott alkatrészek. Igen. Amúgy meglepően jó minőségű a matrica, egy jó csipesz kell hozzá, és amúgy jobban be lehet így pozícionálni. Igen. Óvatosan kell bánni vele, de egyébként utána jól néz ki. Óvatosan és jobban néz ki, mint azt, hogy átlátszó, nem üt el. Igen. 3 darab torpedó van a két oldalon, ez a zöld-sárga torpedó, és ugye mindkét oldalon vannak kis kezelő szervek a matricával megoldva. Itt van ez a nukleáris rakéta töltett öböl, úgymond. Nekem most jelenleg ezt teszik egyik legjobban. Jól néz ki. Jól néz ki, majd főleg, hogyha belekerülnek a rakéták. Igen. Olyan, mint hogyha valami állatnak a fogazata lenne egyébként két oldalon. Nem mutatom így is, de úgy is láttok róla vágóképeket, tehát nagyon-nagyon jól néz ki. És akkor, mint hogy a valóságban is 20 töltetet tudod hordozni, itt is úgy számolom, hogy 20 kis hely van, ahova rá lehet majd pattintani. És ahogy haladunk hátra, itt megint van egy kezelőszerves mindenfajta legénységnek mindenfajta gépek vannak itt, valószínűleg kazánház, stb. Kicsit puskáztam, mert én megnéztem a Mr. G-nek, aki a tervezője, van egy kis videója róla, és onnan tudom, csak nem magamtól annyira nem vagyok szaki, hogy itt találtunk ilyen legénységi részeket, ágyakkal, ezek a fehér részek azt szimbolizálnák. Igen, itt erre tippeltem, mert bocsánat, hogy közül szól, hogy itt egy asztal lehet, ezek a székek lennének, ezek igen, valószínűleg egy kis elemek, kantinszerűség, igen. Van raktár rész, és akkor itt van maga szintén ilyen irányító teremrészek a matricákkal, de ezek jól néznek ki ezek a matricák rajta, még a kis egyes körelemeken is jól pontosak a matricák. És jól sejtetted, mert először azt tippelted, hogy ez lehet majd a nukleáris reaktor, és igen, csak annyi, hogy az eredeti tengeralattjáróba, ebbe a Project 941-esbe, ami egyébként most már ezt is tudom, egy Akula osztályú tengeralattjáró volt, abban 2 volt, így két oldalon. Csak limitáltabb a hely ebbe a microscale-es verzióba, és így egyet rakott be a tervezője. De szerintem tök jó. Nagyon-nagyon sok részlet már nem is jön bele. Szerintem a rakéták... Hát még 3 részlet van, vagy 3 rész van, ugye abból egy az állvány lesz, a 8, tehát a vége, és igazából egy, ha jól emlékszem, az orrkúpot ez a rész a rakétákkal, így, meg a hátsó rész. Úgyhogy már abból olyan rengeteg izgalom nem lesz, nem meg a külső matricák a végén. Hát igen, majd a matricázás. Abból majd lesz. Nem olyan sok van amúgy. Nem olyan vészes, nem hiszem, talán nem volt olyan nagy az a matricai. Nem lesz az van. Úgyhogy úgy beszéltük meg, hogy, és hát most úgy beszéljük meg, hogy igazából már ezután most
durván egy fél perc múlva, már majd a készmodellt látjátok, mert szerintem tök felesleges már ezt szétbontani kisebb részekre, úgyhogy jelenleg így néz ki, mi tökre elégedettek vagyunk. Csabi továbbra is tökre elégedett. Maximálisan. Élvezem az építést. Meg a kisfia is élvezi, ha nem árulok el titkot ezzel. Úgyhogy már is jön a készmodell bemutatója. Elkészült ez a szépség, felmatricázva, állványra helyezve, szépen itt van előttünk. Hú, láttuk azért nagyjából, hogy milyen méretekkel fog rendelkezni, de azért ez most így egyben még jobban mutat. Igen. És masszív. Kifejezetten. Azért, hogy hoztad be, akkor is látszott, hogy egy kézbe fogtad, szépen tartottad, lengetted. Semmi gondja. Ez nem esik szét. Nem. Úgyhogy van súlya. Tehát azért egy kézzel megemézem, nem tudom hány kiló lehet, de azért 3,5-4 kiló között. Annyi biztos van benne, és látjátok, hogy nagyon-nagyon masszívan teljesen ráül az állványra is. Igen. Például, tehát az a két lyuk, ahova belemegy az állvány. Bele kell nyomnia, nem csak úgy megmutatni neki, hogy ott van. És könnyen lepattintható amúgy róla? Figyelj, nem, abszolút nem tehát... Kell egy kicsit mozgatni. Hát persze, mert ugye és akkor látjátok ráül így. Aha, igen. 2x4. De ez is két masszív igen, rész van, és akkor szépen vissza helyezni. Ha behelyezzük, akkor ez... Úgy. És kicsit rá, és kész. Már rajta is van. Tök jó. De a belsejét azt már nagyjából láttátok, hát a külsején a matricáknak hála azért kapunk még néhány részletet. Hát különféle, hát nem is tudom, hát az ablakok lennének ugye, vagyis hát valami olyasmi. Egy-két ilyen matricát került még a tetejére. Vagy lehet itt lesz a lőnyílás, nem tudom, hogy... Az is lehet. Az elején már nincs, ugye? Az elején nincs. Itt a létre van. Ami még tetszik, igen, a létre, meg ami tetszik, hogy itt ugyan megcsinálva a teteje, ezt úgy is látjátok képen, hogy mint ugye a nukleáris tölteteknek, ahogy kinyílik, így felnyílik ugye az a, ajtó, hát mondhatjuk ajtószerűség igazából, hogy kiemelkedjenek a töltetek, azok itt szépen meg vannak csinálva. Igen, nagyon jó. Így íveltem. Ötletes. Úgyhogy, de azért hozzáadnak a matricák is. Nem kellett túl sok matricát ragasztani. Nem. Szerencsére ennyi viszont kell ahhoz, hogy legyen. Ne csak az egy fekete legyen. Igen, megtörje egy kicsit azt a feketeséget. Azt akartam kérdezni, hogy elvileg minden burkolati rész, vagyis hát a hátulja kivételével leszedhetőek a burkolati részek. Igen. Hát a java része. Igen. Mit lehet leszedni? Hát ugye először van a rakéta. Igen, ugye ott van benne a 20 töltet, szépen felsorakoztatva. Ezek amúgy tök jó, és ötletesen meg vannak oldva. És ezek ilyen egy pöttyön vannak igazából lényegében, és akkor szépen bele lehet vissza helyezni, akkor itt az oldalát lehet felszedni. Az egy picit feszesebb, igen. Az egy picit ott feszesebb. Itt ezt ugye az oldal rész, ahol láthattátok, ez az oldal könnyebben lejön, úgyhogy egy kicsit úgy mutatom. Ugye itt voltak, és ki is hullottak a torpedók, ugye? A 3-3. Majd visszahelyezzük mindent. Hát ott ülnek a torpedók, meg a különféle műszerek, amik ahhoz kapcsolódnak, és ugye a másik oldalt ugyanez van. Igen. Csak ahhoz képest, hogy egy-egy kis stat tartja, ahhoz képest masszív van. Igen, hát a két sarkában van egy-egy kis stat, és annyi tartja az egészet. Még ezt a kis parancsnoki hidat, központot lehet ugye lemenni. Egyébként a Vadászat a Vörös Október a film, ha jól tudom, úgy kezdődik, hogy mutatják a tengeralattjárót, távolítanak, és a kapitányok itt állnak pont. Azért is van itt ez a kis üreg, mert hogy ott tudnak nézelődni, oda tudnak kiállni. Csak egy kis érdekességképpen neked is. És akkor itt az oldalát lehet még lekapni. Ez az oldal elég is. Ezt is láttátok már az összerakás során, amikor néztük. Itt van bent ugye a reaktor. Igen, a kis ágyacskák a fehér elemekkel, egy kis kantin, egy kis raktár, még és a hátsó rész az meg... Ez volt még mozgatható itt fel, ez az oldalsó, nem tudom. Igen, ez a rész itt. Hát, lehet. Ez a rész meg már ugye nem lesz említhető, mert ott már nincs semmi extra. Meg ugye itt van még ez a két első rész, ez még most került rá. Igen. Nemrég, gondolom az is a kormányzáshoz köthető. Valószínűleg nem tudom. Úgyhogy az tök dicséretes, hogy ki van dolgozva egyébként a belső, és még dicséretesebb, hogy hozzáférsz. Igen. Mert tök felesleges lenne, hogyha nem lehetne. Hát igen, elég unalmas lenne, alapvetően csak egy nagy szivar lenne az egész. Főleg, hogy mondtad nekem,
hogy legelőször, mikor ilyen készleteket láttál, akkor az volt az első gondolatod, hogy ezt vajon mennyire lehet izgalmas építeni. Igen. És ahhoz képest akkor az összkonklúzió? Teljesen jó volt, teljesen jó volt. Sok volt ugyan a repetitív folyamat benne, de hát ugye alapvetően, mivel egy nagyon mondjuk úgy masszív, monumentális mérete van azért, ugye ismétlődő lépések vannak benne bőven, de amúgy teljesen jó volt. Az, hogy színes elemeket használnak, az amúgy tökre feldobja az egészet, írtozatosan adja magát, tehát építeti magát, nem az, hogy meguntam és akkor abba hagyom, hanem hogy még. Na jó, akkor már az időszakhatárt legtöbbször az óra, hogy akkor most már le kell állni, mert másnak kelni kell. Burkolatban is azért vannak kis apró. Igen, például ezek is tök jó megoldások, hogy nem egy 2x2-es csempével oldották meg, hanem egy ilyen háromszög alakúval igazából az egészet, vagy 4-3 alakúval. Igen, több helyen is észrevettem ezt, hogy ide simán berakhatott volna egy 2x2-es csempét, de nem, mert inkább berakott 4 darab háromszöget, és sokkal úgy jobban is néz ki az egész. Igen. Hát a visszahelyezés az meg megint egyszerű gondolom, tehát ezt semmi. Szimplán visszapattintad. Csak ugye egy picit a két oldala ugye egy picit szorosabb, hogy bepattan. Ő oda megy. Ugye ez az, amit szinte milliméterre pontosan kell elméletileg elhelyezni, igen. Mert különben nem ül meg rá. Nem is tudom, hogy jól raktam-e. Majd mindjárt egy kicsit passzosabb itt. Csabi. Ez. Igen. Torpedókba ülnek, ugye az a két stados, de ebből is látszik, hogy elég masszívak az elemek, hogy ez a két stud is tényleg tök jól tartja. Igen. Ezt most nem tudom, lehet, hogy hátrább helyeztem, mint kell. Nem, ez teljesen jó. Jó. És akkor az meg rájön a rakétáknak a fedő része. Ott is. Na, szuper. És akkor igazából ennyi. Kész is. Megint itt az elejét lehet álligatni, egy kicsit fordigatni, hogyha akarjátok. Ugye ezt néztük még, minimálisan lehet, csak ugye óvatosan, mert mint látják. Hát igen, ez nem arra van kicsit leugrik, ugye lent is, még ez a kormány rész, meg itt is még hátul ezek ilyen stabilizátorok lehetnek, vagy nem tudom itt a... Mondjuk én azt mondom, hogy ezek nem alatt, tehát ezeknél ez nem feltétlen kritérium, hogy ez nem, kiforduljon 360-ban vagy 180-ban, ez abszolút kiállítási darabok, tehát ez nem játék. Persze nem, tehát most az bónusz, hogy benne van igen. Lényegében. Úgyhogy akkor elmondhatjuk, hogy te nagyon elégedett vele. Abszolút. Teljességgel pozitív csalódás volt maga mindez ez a forma is, ez a formavilág, meg maga a gyártó is teljességgel, ez a Reobrix, ez egy úgy gondolod, hogy érdemes rájuk figyelni. Igen. Én is úgy gondolom, ugye nem véletlenül raktam már össze több készletet tőlük, úgyhogy mi a magunk részéről, akár még súlyzózni is lehet vele, csak olyan nem tudjuk. Teljességgel én pont azt lőttem is egy-két fotót, amit átküldtem neked, ahol a sima egyszer egyes sztárok vannak, és akkor a kockák ugye 3 magas, és ott 3 darab egymás mellett makró kifotózó, és igazából nincs különbség az élek között, tehát annyira egyformák. Ja igen, és azt akartam mondani, hogy ugye ugyanúgy, mint hogy a Legónál is, ennél is az öntőformáknak a száma, a sorozat száma benne van az elemekben, és 3 teljesen különböző számot egymás mellé teszel, és semmi különbség. Tehát azért még egy olcsóbb gyártónál azért ezek okoznak néha problémát, itt abszolút nem. Tehát itt tényleg raktam össze 3-4-et egymás mellé, és mint hogyha egy felület lenne az egész. Tök jó, hát ez lenne a lényeg. Annyira össze simulnak az alkatrészek, tehát nagyon jól meg vannak csinálva. Tényleg azért látszik, hogy ez valószínűleg Gobrix igen, valószínűleg már most áttértek rá, vagy legalábbis az elemeknek az egy része. Az lehet. Tök jó. Még valami neked meglátás, valami, amit hozzátennél? Én nekem ennyi, nem. Szerintem tök jó volt. Örülök. És köszönöm, hogy megépíthettem így elsőre ezt a csodás. És akkor viszont tovább ezt a közös koprodukciót, mert szerintem ez így menni fog, te is úgy látod, vállalható. Teljességgel. Úgyhogy jó lesz. Ti is írjátok meg visszajelzésként kommentben, mert egyébként is fontos a komment, hogy nektek hogy tetszik ez a felállás, jó lesz-e, tudjuk, hogy jó lesz. Szóval nyugi. Úgyhogy, de azért kíváncsiak vagyunk a véleményekre. A Let's Do It Yourselfnek az oldalán megvásárolható, van 20%-os kedvezményem is hozzá, minden linket, kupont, egyebet szokás szerint megtaláltok a videó leírásában. Úgyhogy iratkozzatok fel, hogyha tetszett, dobjatok egy lájkot, ugye a szokásos körök, minden visszajelzés az algoritmusnak. Aztán egyszer csak majd úgy gondolja, hogy picit már felkapunk valamit. Reméljük. Csak ez még úgy néz ki, hogy nem az a tematika. Hát nem Lego,
valószínűleg az algoritmus is most mindenfajta rossz indulat nélkül, de én úgy látom, hogy egy LEGO csatornát azért néha egy picit könnyebben felkap, mint egy alternatíva, de hát ugye annak megvan a nagyobb nézőközönsége is. De nem baj, mi nektek is örülünk, hogy itt vagytok. Szóval ennyi volt az bemutató mára. Hamarosan érkezünk, vagy érkezem, ugye lesznek olyan projektek, ahol egyedül vagyok, meg lesz olyan, ahol ketten, úgyhogy majd jön hamarosan a következő bemutató. Addig is vigyázzatok magatokra. További szép napot nektek. Sziasztok! Sziasztok!